Halló! Köszöntök mindenkit a csatornán. Egy csirkemelből fogok készíteni egy receptet. Nem nevezem el, mert van több komment, amikor hát nem az a neve, nem így, nem úgy, rábízok mindenkire mindent, tehát mindenki olvasson ki, vagy halljon ki ebből a receptből azt, amit éppen szeretne. Gyönyörű csirkemelleket kaptam, amiket fel fogok majd szeletelni. Miben bele fogom forgatni, hát mondjuk lehet, hogy egy kicsit ilyen párizsiasnak lehetne nevezni, amihez majd fogok tenni lisztet, tejet, tojást és fűszereket. Úgy, mint petrezselyemlevelet, egy kis metélőhagymát, egy kis kakukkfüvet, mindegyikből egy ilyen teáskanállal tettem, és egy fél teáskanál tárkony, egy nagyon pici chili, azért, hogy a színe meglegyen, egy pici bors, és 3 gerec fokhagyma, és hát természetesen majd só. Ezek lesznek benne az lesz neki hát most nem tudom milyen, na mindegy. Az elnevezéseket illetően mindig hadilábon állok, főleg így forgatás közben, mert azért az ember igazából, én legalábbis nagyon avarba vagyok. Ezért most először is el fogom készíteni azt a pácot, illetve nem pácot, minek nevezzem ezt, úristen, mi ez? Bundát, megvan. Bunda. Elkészítem a bundát, leütöm a tojásokat. 3 dajat, mert ez egy ilyen, hát mennyi? Szerintem 1 kiló lehetséges ez de majd mindjárt megnézem, hogy ez mennyi volt. Hát, tulajdonképpen 3 darab csirkemell, de egy ilyen fél csirkemell. Tehát 3 ilyen darab. Ehhez ez a kéztörölgetés, ez is egy kabaré. Na mindegy, akkor picit fel fogom verni a tojásokat. Ide készítem közben a sót is. Jelenleg tengeri sót használok, görög tengeri sót. Oké. És akkor beleöntök mennyi tejet? Hát egy ilyen 2 deci tejet körülbelül. Ezzel is így elkeverem. Mondjuk úgy 1 teáskanál. Mondjuk egy jó bő 2 teáskanál só. Már is belerakom a fűszereket, először is a fokhagymát. Így. Tehát akkor még egyszer mondom, a petrezselyem, metélőhagyma, kakukkfű. Így. És akkor egy pici tárkony, egy pici chili és bors. Ezek lesznek a fűszerei. Így, most ezt azért csinálom előbb, hogy kicsit összeérjenek az ízek, meg legyen itt helyem ahhoz, hogy a húst fel tudjam dolgozni. Így, és akkor legvégül pedig jön bele a liszt. Ez így. 1 kanál, 2, 3, 4, 5. Ez egy ilyen orvosságos kanál volt, de nagyon szeretem ezeket a kanalakat nem eldobni, mert nagyon hasznosak akár a fűszeradagoláshoz, vagy paprika adagoláshoz, vagy mindenféle kellemes dologhoz. Így, és akkor csinálok belőle egy olyan masszát, ami vélhetően rá fog ragadni majd a húsra. Túl sűrűre se csinálnám, és túl hígra sem. Sőt, lehet, hogy most elő kell vegyek egy ilyen habverőt, mert ezzel kellemesebben el tudom keverni. És már meg is van az állagom, mutatom. Tehát, hogy egy ilyen, látszik? Remélem látszik.
Tehát egy ilyen állagot kaptam, és akkor ebbe fogom majd beleforgatni a husit. Következőkben még majd jövök. Most először akkor fel fogom darabolni a húst. Mielőtt még tudom, hogy sasolják a csatornámat szakácsok is, meg elég sok ötletet is adok sokaknak. Mielőtt még elkezdenének visítani, vagy egyáltalán úristen, én soha nem szoktam kikloffolni a csirke mellett, amikor kirántom, vagy mondjuk így bundába megsütöm, mint ahogy most is készítem, hanem gyönyörűen vékony szeretekre levagdosom. És nem szakácsosan, hanem egy egyszerű háziasszony módjára, mert ugyebár főzni egyébként mindenki tud. Megmondom őszintén, én is szoktam nézni a menő szakácsoknak a receptjeit és a technikáit, és akkor sokszor mondom, hát ezt én is tudom. Tehát nem feltétlen fontos, hogy valaki szakács legyen, ahhoz, hogy finom ételt tudjon készíteni, és hát a másik pedig az, hogy az étel íze szerintem nem a vágás technikáktól függ, az már az üzlet, a biznisz kategóriájába tartozik. Lesznek ilyen kisebb darabok, amik tulajdonképpen így leesnek, de igazából én így szoktam csinálni, és nekem ez így bevált, nem lesz túl vastag, és nem lesz túl vékony, és tökéletesen meg fog sülni, amikor biztos, hogy ennek is van tanult technikája, de ez engem nem nagyon izgat, mert én a végeredményben vagyok érdekelt, és nem abban, hogy ki mit fog majd nekem itt kommentálni. De természetesen a negatív kommenteket is el kell fogadni, mert mindenkinek más a véleménye, mindenki szabad a vélemény, főleg az én csatornámon. Persze természetesen van, amikor úgy beszólok, visszaszólok, hogy van azért egy-két rossz indulatú személy, aki így elkezdi kritizálni a dolgaimat. Lehet természetesen, de nem úgy, ahogy egyesek teszik. Így. És akkor most nem húzom nagyon az időt, és akkor még ezt a harmadikat megcsinálom, és akkor következek a folytatással. Akkor itt, amikor már földaraboltam minden egyes szeletet, minden egyes husit, ezt így egyenként besózom. Hoppá! Itt van. Gyönyörűen. De talán itt, én szeretem, hogyha egy picit sós. Természetesen mindenki tegyen rá annyi sót, amennyit gondol. Megmondta a lenkei doktor, hogy egyen sok sót, én be is tartom, mert egyébként a só, az elektromos háztartáshoz elengedhetetlen. Valaki azt mondja, hogy nem eszik sót, az a saját egészségével is játszik, mert ugye várhat elektromosak vagyunk. Na most ezeket a kis eszmefuttatásaimat végül is nem is muszáj meghallgatni, de valamit mondjak. Így gyönyörűen, szépen egyenként be fogom így sózogatni, de most akkor ezzel nem húznám az időt, hanem a következő filmkockákba pedig mutatom a további folyamatokat. Akkor annál a folyamatnál tartunk, hogy a húsokat gyönyörűen besóztam. Készítettem ide lisztet, és már itt az elkészített bunda, és hát majd hevül az olaj, és akkor amikor az olaj felhevült, akkor fogom mutatni a sütést, de közben még majd készítek ide egy tányért, hogy tehát a bepanírozott, hogy hívják, illetve hát a kisült húsokat majd ide tudjam erre tenni.
akkor nézzük meg egy picit az olajat. Jó is lesz. És akkor elkezdem először a lisztbe. Ez azért kell, hogy ez a bunda jól rá tudjon ragadni. És hát ezt a bundát, ezt jól le kell csöpögtetni. Ennek egy hátránya van, hogy nem tudjuk egyszerre így belerakni, mivel ugye hát időigényes, amíg a bunda ráragad, meg hogy arról lecsorog. Tehát közben balkézzel lehet csinálni a lisztezést, hogy ne legyen nagyon sok időeltérés a különböző hús daraboknak a behelyezése az olajba való behelyezésébe között, hogy egyszerre tudjanak sülni. Hát ez ilyen gyakorlat kérdése. Egyébként mindenki tud főzni, csak gyakorolni kell. Tehát azért is biztatok, mert látom, hogy vannak azért fiatalok is, akik nézik a csatornát. Tehát mindenki valahol elkezdte a főzést, és hát ki milyen szintre vitte, valaki szakács lett, valaki csak egy egyszerű háziasszony, aki törekszik arra, hogy finom ételekkel lássa el a családját. Így. Tehát akkor most egyelőre 5 darab belefér. Nagyjából, tehát így ezért, így már mikor nem csöpög, akkor és lejjebb kell vennem a tüzet, hogy és letakarom. Az első daraboknak a sütésénél először ugye ki kell tapasztalni, hogy a hőmérséklet milyen. Tehát azért lehet, hogy barnábbra sikerül, mint ahogy az ember szeretné. És most repce olajat vettem véletlenül. Utána vettem már észre, hogy azt vettem, és ez egy picikét jobban pattog, meg egy kicsikét gyorsabban sül a hús. Tehát ezeknek figyelembevételével kell tekinteni erre a receptre. Eléggé nehéz vele dolgozni a repceolajjal. Mindjárt meglátjuk. Szóval elég nehéz beállítani a hőmérsékletet. Mondjuk ez napraforgó olajjal azért sokkal egyszerűbb. De hát ugye itt az, ami a dolog, hogy lehet korrigálni itt a konyhába az olyan tévedéseket, vagy olyan dolgokat, amik tulajdonképpen nem az eltervezettek szerint megy. Hát ugyebár így szépen, és akkor letakarom ugyanúgy, az első felét így fedő alatt sütöm meg. Alapvetően ennek nem kell sötétnek lenni, így sikerült, ilyen színű lett az első kanyar, de most már a második, amikor már beállt a megfelelő hőmérséklet, akkor már ilyen színt kapok, és még egy-két percig sütöm, és akkor kiszedem, és folytatom a további daraboknak a megsütésével. Majd tudok készíteni még rizs sárga répával és mazsolával, ami lesz a köre, és majd még hozzájön a saláta is, úgyhogy ez a recept elég hosszú lesz, mert ez egy komplet fogás. Tehát ilyen színt hagyjunk neki. Tehát egy ilyen szép aranysárga, aranybarna. Tehát nem kell nagyon sütni,
nagyon-nagyon klassz marad belül, ilyen, hogy mondjam, tehát ilyen szaftos, nem kiszáradt húst kapunk, és rendkívül puha marad a hús. Úgyhogy kicsit macerásabb, mint a rántott hús készítés, de az eredmény az pedig fenséges. Tehát akkor végül is a technikát most már megmutattam, és akkor következik jövök majd a többi részlettel. Így. Tehát a lényeg az, hogy mindig takarjuk le az első felét, az egyik oldalát, és akkor a másik oldalát pedig már fedő nélkül. Sajnos nem tudok mindent tökéletesen felvenni, ugyebár egyedül készítem a receptet is és a videót is, és hát igazából inkább az ételre koncentrálok, mint a felvételre. De majd lehet, hogy eljön az az idő is, amikor lesz segítségem, aki segít felvenni a recepteket. Oké, és akkor jó. Kicsit mutatok a sárgarépás rizsből, hogy készítem. A 3 darab sárgarépát megtisztítottam és kockákra vágtam. 3-4 evőkanál olajon ezt egy kicsikét így megpirítom. Teszek bele sót. Így. Tehát amíg a hús sül, addig ezt párhuzamosan lehet csinálni. Egy picit pirítom. A sárgarépához teszek egy teáskanál körit. Picit megpirítom ezzel is. Belerakom a megmosott és lecsöpögtetett rizst. Picit átforgatom ezzel is. Közben pedig a húst meg kell fordítsam. Oké. Szuper. Jó. Oké. És akkor felöntöm egyszer. Ez volt a mércém, ez a pohár. 1 pohár víz, és először csak 1,5 pohár, és akkor összekeverem, minden benne van. Ja, és még a mazsolát beleszórom, egy marék mazsola, így, és akkor letakarom, hogy följön. Szuper! Na, még közben kisütöm a húst, és közben pedig a rizs elkészül, és utána jön a saláta. Elkészült a finomság. Így. Jó étvágyat kívánok! Lássuk akkor a húsit. Főképpen szuper. Nagyon puha.
és nagyon, nagyon jól illik ez az édes rizs. Perfekt. Javaslom, hogy próbáljátok ki. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Minden jót!